Chakshurun militam jena tasmai Sri Gurave Namaha. Sri Chaitanya Manobhishta Sthapitam jena muktade Swayam Rupa Gadamaya Dadati Savadaktikam Mukam Karurivachulam Hongam Mayate Yat Kripatamaham Bande Shri Gurum Dinadharam Namaste Shtamano Abhisachiputram Atrasurupam Rupam Tasyagrijim Urupurim Maturim Goshtavatim Radha Kunda Girivaramaho Radhika Madhavasam Prapto Yasya Paritakripiyo Shri Gurum Tandatosmi Vandeham Shri Guru Shri Yudha Padakamalam Shri Gurun Vaishnavascha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatan Vitam Tam Sajivam Sadvetam Sadvadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Bhadan Sahagana Lalita Shri Vishakhamritamscha Namo Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Vitale Shrimate Bhaktivedanta Swami Namane Namaste Saraswati Devi Gaudavani Pracharane Nirvisheshna Shunyavani Paschatya Manchakalpaturudhyasya Vivasidu Devacha Patitanam Avaniyo Vaishnadeyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta-vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Hantai Madalam Abala Harinasya Varyo Yad Rama Krishna Charanat Padasha Pramodaha Manam Tanoti Sahago Banayostayo Yat Pani Yasuya Vasakandana Kandamolahai Vatsamo Nasti Bhapatma Naparadi Nakaschana Puri Hare Pilajjame Kim Dhruve Purushottama Yuvatinam Tatayuni Yunam Chayavatav Yata Mano Virvate Tattvam Mano Me Gavatam Tvayi Bhumam Skalita Padanam Bhumireva Valambanam Tvayi Jata Paradanam Tvameva Sharanam Prabho Govinda Vadame Radhe Prartye Tvamadham Tada Tudiya Vinadhanatu Govindo Mam Thaya Saha Radhe Vrindavanadishe Karuna Mitavahini Kripaya Tava Paraja Dasyam Mayam Pradiyatam Hare Krishna. So today we're going to do something a little different. Egy kicsit a szokásostól eltérőt fogunk csinálni. Seeing this is how variety is the spice of life. Látva azt, hogy a változatosság az élet fűszere. Spiritual life is an endless variety. A lelki élet az végtelen változatosság. I want to read to you from Brihad Bhágavatámritából. Szeretnék olvasni nektek a Brihad Bhágavatámritából. Which is a very important scripture. Ami egy nagyon fontos szentírás. Lord Chaitanya, who is Krishna himself, Az Úr Chaitanya, maga Krisna, in the mood of Srimati Radharani, Srimati Radharani hangulatában, wrote only 8 verses himself, personally. Személyesen csak 8 verszakot írt. But he traveled all over India and he
preached extensively from all the Vedic scriptures, beutazta Indiát, és rengeteget prédikált a védikus szentírásokból, especially Srimad Bhagavatam, főleg a Srimad Bhagavatamból, Bhagavad Gita, Puranas, Upanishadokból, Samhitákból, etc. stb. And he had millions and millions and millions of followers. Sok millió követője volt. His senior most disciple was Sanatana Goswami, A legidősebb tanítványa Sanatana Goswami volt. brother of Rupa Goswami, Rupa Goswaminak a bátyja. who were elevated persons in the society in those days in India. Ők mindketten nagyon emelkedett személyiségek voltak abban a korban, India társadalmában. They were equivalent to chief minister and finance minister in the government of Hussein Shah, Hussein Shah kormányában ők voltak a főminiszter és a gazdasági miniszter. who was ruling over eastern India. Hussein Shah uralkodott akkor Kelet-Indián. And they came in contact. They were great devotees. Nagy bakták voltak. Actually, they were eternal associates of Krishna. Krishna örök társai. But by Krishna's divine arrangement, they were in service to the rulers of in those days in India. De Krishna isteni elrendezésének köszönhetően abban a korban, Indiában az akkori uralkodóknak a szolgálatában álltak. But they were highly qualified spiritually and highly qualified academically. De lelkileg és tudományos szempontból is rendkívül képesítettek voltak. And Lord Chaitanya spent more time instructing Sanatana Goswami than any of his other followers. Az Úr Chaitanya többet töltött Sanatana Goswami tanításával, mint bármelyik más követőjének tanításával. In fact, once he met with him and spent 2 months continually. Egyszer, amikor találkoztak, 2 hónapon keresztül folyamatosan tanította őt. So even though Lord Chaitanya didn't write down much literature, he preached from all the literature, then he knew all the literatures. Habár az Úr Chaitanya nem írt sokat, nagyon sokat idézett az általa ismert szentírásokból, nagyon jól ismerte a szent szövegeket. In fact, he is the source of the Vedic literatures. És igazából ő a védikus szentírásoknak a forrása. But he gave an overview of all of the essential teachings of Krishna consciousness. A Krishna tudat lényeges tanításainak az áttekintését adta. And at the end of that 2 months, he blessed Sanatana Goswami. És a 2 hónap végén megáldotta Sanatana Goswamit. That he would, that the teachings would manifest in his heart. Hogy ezek a tanítások nyilvánuljanak meg a szívében. And that he would be able to write them down. És legyen képes leírni őket. And how do we say? Verify all of the teachings by referring to all the Vedic literatures. És az összes tanítását az Úr Chaitanyának igazolja azáltal, hogy a többi védikus szentírásait. They sent him to Vrindavan. Elküldte őt Vrindávonba. To excavate the lost places of pilgrimage in Vrindavan. Hogy tárja fel a Vrindávani elveszett szent helyeket. So this is not ordinary activity. Ez nem egy közösséges tevékenység. And the first book he wrote, after he heard everything from Lord Chaitanya direct, és miután közvetlenül hallott az Úr Chaitanyától, az első könyv, amit írt, was the Brihad Bhágavatámritából. Ez a Brihad Bhágavatámritából. Which is therefore considered the seminal work or the foundational work of all of the followers of Lord Chaitanya. Amit ezért az Úr Chaitanya összes követője számára a tanítások magjának vagy alapjának tekintenek. He and his brother Rupa Goswami were the chief Goswamis of the 6 Goswamis of Vrindavan. Ő és az öccse Rupa Goswami voltak a 2 fő Goswami, a Vrindavani 6 Goswami közül. And Srila Prabhupada himself, in the purport to Chaitanya Charitamrita, és van a Srila Prabhupád a Chaitanya Charitamrita magyarázatában. Chapter 1, no. Adi Lila, chapter 1, text 203 or 205. Az Adi Lila első fejezet 203. vagy 205. versében.
In the purport, a magyarázatban. Srila Prabhupada said this book is so important Srila Prabhupada azt mondta, hogy ez a könyv annyira fontos, that if you want to understand especially Vaishnava relationships hogyha meg akarjuk érteni elsősorban a Vaisnavák közötti kapcsolatokat in devotional service, az odaadó szolgálatban, then you must read this book. akkor ezt a könyvet olvasunk el. Hare Krishna. So Srila Prabhupada didn't translate it, but it was translated by Gopi Purandana Prabhu, my dear god brother. Srila Prabhupada nem fordította le, de lefordította Gopi Purandana Prabhu, a kedves Isten testvérem, who was the senior Sanskritist of our movement. aki a legidősebb, legjártasabb szanszkrit szakértője volt a mozgalomnak. And who, along with Vidananda Goswami and a couple of other senior editors, És Vidananda Goswamival és más idősebb lektorral finished the Bhagavatam for Srila Prabhupada on his behalf. befejezték a Bhagavatamot Srila Prabhupada nevében. And if anybody's read it, you'll know that you can hardly tell a difference when you read from one to the other, where Prabhupada left off and where his followers started out to finish. És ha valaki olvasta, akkor látja, hogy alig lehet megállapítani a különbséget, hogy hol hagyta abba az írást Srila Prabhupada, és hol folytatták ezt az ő követői. Very difficult to tell the difference. Nehéz meglátni a különbséget. This is the system of receiving transcendental knowledge. Ez a transzcendentális tudás elfogadásának a rendszere. Evam para praptam unam rajo shivunidu sekalaneha mahata yogo nashta parantapa. Krishna instructs in the Gita this knowledge of the spiritual world and spiritual life and how to get there is brought down to us in a chain of cyclic succession. Ez a transzcendentális tudás a lelki világról és arról, hogy hogyan juthatunk el oda, a tanítványi láncolaton keresztül jut el hozzánk. And the way to receive this knowledge is to hear. És a tudás elsajátításának a folyamata a hallás. Krishna says to Arjuna in the Bhagavad Gita, És azt mondja Arjunának a Bhagavad Gitában, Maya Saktamana Partha Yogam Yunjan Madashaya Asamshayam Samagram Mam Yata Gyasyasi Touchchinu. The word touchchinu means hear from me. ez a szó touchchinu azt jelenti, hogy halljál tőlem. Maya Saktamana Partha, and I will show you how to take shelter of me, Krishna says. És Krishna mondja, hogy én meg fogom neked mutatni, hogy hogyan tudsz melléket venni nálam. How to become attached. Hogyan tudsz ragaszkodni. Free from doubt, samshayam, samagrama. Kétségektől mentesen. So this is a great benefit, so we should hear with rapt attention. Úgyhogy ez nagyon nagy mértékben válik a hasznunkra, és ezért feszült figyelemmel hallgassuk. The Brihad Bhágavatámritából comes in two parts. Brihad Bhágavatámritának két része van. It was originally spoken by Maharaj Parikshit to his mother Uttara. Eredetileg Parikshit Maharaj beszélt el az édesanyjának, Uttarának. You know, Maharaj Parikshit was the grandson of Arjuna. Tudjátok, hogy Parikshit Maharaj Arjunának az unokája volt. And he was the emperor of the earth. És ő volt a föld uralkodója. Around 5,000 years ago. Körülbelül 5000 éve. And he was cursed. Megátkozták. By a Brahmin boy. Megátkozta egy brahmana fiú. This was the beginning of Kali Yuga. Ez a Kali Yuga kezdetén történt. The first deviation of the Brahminical class. És ez volt a brahmana osztálynak az egyik első eltérése vagy hibája. And this was all arranged by Krishna. Ezt mind Krishna rendezte el. So that the Srimad Bhagavatam could be spoken for the benefit of human society. Hogy elhangozzék a Srimad Bhagavatam az emberi társadalom érdekében. So Shukadeva Goswami, Maharaj Parikshit went to the bank of the Ganges. Shukadeva Goswami és Parikshit Maharaj elmentek a Ganges partjára. Accepting the curse as a divine arrangement of the Lord. Az átkot az Úr isteni elrendezéseként fogadva el. And decided to fast to death. És Parikshit Maharaj úgy döntött, hogy haláláig böjtöl. He had the power to counteract the curse. Képes lett volna semlegesíteni az átkot. But he chose not to. De úgy döntött, hogy ezt nem teszi. And then so many sages and so many exalted persons from all over the universe arrived there.
Rengeteg bölcs és nagy személyiség érkezett oda az univerzum különböző részeiből. To be present at the time of the passing away of this great soul. Jelen akartak lenni ennek a nagy léleknek az eltávozásakor. And as they were discussing who should speak to him and what they should say, és hogy megvitatták, hogy ki beszéljen hozzá és mit mondjanak, Shukadeva Goswami wandered onto the scene. egyszer csak megjelent Shukadeva Goswami. So exalted, he was the son of Vyasadeva. Nagyon emelkedett volt Vyasadévának a fia. Vyasadeva is the author of all the Vedic literatures. Vyasadéva az összes védikus szentírás szerzője. He wandered onto the scene, and everyone, all the sages, all the rishis, all the kings, all the auspicious persons, they immediately recognized him just by his physical characteristics, and they all bowed down to him. Amikor Shukadeva Goswami megjelent, akkor az összes nagy rishi és király és nagy személyiség mindannyian felismerték az ő emelkedett helyzetét a külső megjelenésre alapján, és mindannyian leborultak előtte. And Shukadeva recited the Srimad Bhagavatam. Shukadeva elbeszélte a Srimad Bhagavatamot To Maharaj Parikshit. Parikshit Maharajnak. And the Bhagavatam became the shelter of the human society in Kali Yuga. És a Bhagavatam lett az emberi társadalom menedéke a Kali Jugában. So after he concluded his recitation of the Bhagavatam, which took 7 days and 7 nights, miután befejezte a Srimad Bhagavatam elbeszélését, ami 7 nappal és 7 éjszakán át tartott. there was no eating, Nem volt evés, no sleeping. alvás, 7 straight days, 24 hours continuously. 7 nap folyamatosan 24 órán keresztül tartott. At the end of that time, when Shukadeva had finished, Uttara, the mother of Parikshit, came to him. Amikor Shukadeva befejezte, akkor eljött hozzá Uttara, Pariksitnak az édesanyja. And asked him, what did Shukadeva Goswami say? És megkérdezte a fiától, hogy mit mondott neked Shukadeva Goswami. So, all of you mothers should know that if you knew that your son was about to leave this world, you'd be a little upset, especially if it was exalted as Maharaj Parikshit. Anyák, mind tudhatjátok, hogy egy olyan emelkedett fiatal lenne, főleg mint Shukadeva Goswami, és készülne elhagyni a világot, akkor mennyire aggódnátok. So Maharaj Parikshit was moved, greatly moved by the exalted question of his mother. Parikshit Maharajit mélyen meghatotta az édesanyjának az emelkedett kérdése. She had 2 questions. 2 kérdése volt. Who among all the devotees of all time received the most mercy from Krishna? Minden idők összes baktája közül kikapta a legtöbb kegyet Krisnától. And in response to that first question, Maharaj Parikshit condensed the Srimad Bhagavatam. És erre a kérdésre válaszul Parikshit Maharaj összesűrítette a Srimad Bhagavatamot. The Bhagavatam is considered to be the cream of the Vedic literatures. A Bhagavatamot a védikus szentírások krémjének tekintik. And the Brihad Bhágavatámritából, which he spoke, which he condensed, is considered by all Vaishnavas, authorities, to be the crème de la crème. És ezt az összesűrített változat, ami a Brihad Bhágavatámot a krém krémjének tekintik. So the first part of the Brihad Bhágavatámrita, Narada Muni travels all over the universe and into the spiritual world. A Brihad Bhágavatámrita első részében Narada Muni beutazza az anyagi világot és eljut a lelki világba. Taking a survey. És egy kutatást végez, kérdőívet. Glorifying all kinds of exalted devotees. Mindenféle emelkedett baktákat dicsőít. And of course, exalted devotees, they never accept praise of themselves. Persze az emelkedett bakták sosem tolerálják, hogy őket dicsőítsék. So every one of the personalities that Narada met and glorified as the greatest devotee defeated his praise. Amikor Narada megközelíti ezeket a nagy baktákat és dicsőíti őket az imáikkal, akkor ezek a nagy bakták mind
defeated. Tehát így elutasította a szavait, and redirected the praise to someone that they thought was higher than them. És egy olyan személy felé irányították ezeket a szavakat, vagy imákat, akikről ők azt gondolták, hogy náluk emelkedettem. And in this way, in the first part, we learn all about the different levels of devotees. És így, ahogy olvassuk ezt a leírást, akkor a különböző szintű baktákról hallunk. Different environments and levels of devotional service. És az uraló szolgálat különböző környezeteiről és szintjeiről. So then when he finished that, and we find out that the Brajvasis, the residents of Goloka Vrindavan, are the best devotees. Amikor befejezi ezt a részt, és megtudjuk, hogy a Brajvásik, Goloka Vrindában lakói a legemelkedettebb bakták, meaning the most intimate. Ami azt jelenti, hogy a legbensőségesebb bakták. She asked another question. Feltett még egy kérdést. Is there a place where such exalted devotional service can be contained? Létezik egy olyan hely, ahol az ilyen emelkedett odaadó szolgálatot lehet gyakorolni. And so in the second part, Maharaj Parikshit relates a story to his mother. A második részben Parikshit Maharaj elmesél egy történetet az anyának. The story of Gopakumar. Gopakumarnak a történetét. Who was a young boy. Aki egy fiatal fiú. Born in Govardhan. Aki Govardhanban született. A cowherd boy. Egy tehénpásztor. And he becomes benedicted by Srimati Radharani personally. És Srimati Radharani személyesen megáldja őt. Who requests him to enlighten a Brahmana who was coming to Vrindavan to meet him. És megkéri, hogy tanítson egy brahmanát, aki azért jött Vrindavanba, hogy találkozzon vele. And in order to enlighten the Brahmana, és ahhoz, hogy tanítsa a brahmanát, rather than quoting from so many scriptures, ahelyett, hogy különböző szentírásokat idézett volna, he decides to tell him the story of how he came to Krishna consciousness. Úgy dönt, hogy elmeséli annak a történetét, hogy ő hogyan jött a Krishna tudatba. Which is generally the favorite part of any program of Krishna consciousness. Ami általában minden Krishna tudatos programon a kedvenc rész. That's my personal experience. Ez a személyes tapasztalatom. So Gopakumar also, like Narada Muni, travels everywhere. Gopakumar Narada Munihoz hasonlóan mindenfelé utazik. And he's telling his story to the Brahmana. És elmeséli a történetet a brahmanának. How he arrived at Goloka Vrindavan. Hogy hogyan érkezett meg Goloka Vrindavanba. He meets a Brahmin by the bank of the Ganges. Találkozik egy brahmanával a Ganges partján. He meets a king. The Brahmin tells him, I'm not the greatest devotee. This king has so much more devotion than me. Találkozik egy király, hogy a brahman azt mondja, hogy ez a király, ennek a királynak sokkal több odaadása van, mint nekem. Narada tries to praise the king as the best devotee. The king says, not me, I'm not the best devotee. Indra, the king of heaven, he's much better devotee. A király, mikor Narada dicsőíti a királyt, akkor a király azt mondja, nem én vagyok a legjobb bakta, Indra sokkal jobb bakta nálam. And so it goes. És akkor ez így folytatódik. Gopakumar goes to the highest planets in the universe. Gopakumar elmegy az univerzum legmagasabb bolygóira. He meets four Kumaras in the Tapaloka. Találkozik a 4 Kumárával a Tapolokán. He meets Lord Brahma in Brahmaloka. Találkozik az Úr Brahmával a Brahmalokán. He travels through the shells of the material universe. Áthalad az univerzum burkain. To the abode of liberation. Eléri a felszabadulásnak helyét. And all along the way, he sees, because he's a young boy, he's 10 to 12 years old. És egy kisfiú, 10-12 éves. And you know the nature of young boys is they're curious. És a kisgyerekeknek, a fiatal fiúknak a természete az, hogy kíváncsiak és nyugtalanok. You know, if you have a young boy who's a friend of your son or daughter, they come into your house, they're always like looking. Biztos van ez a tapasztalatotok, hogyha van egy kisfiatok és egy barátja eljön hozzá, és otthon vannak, akkor mindenfélét néznek, keresnek. It's the nature of young boys. Ez a fiatal fiúk természete. So his spiritual master gave him the benediction that he would be able to stay in the body of a young boy. A lelki tanítómesterétől azt az áldást kapta, hogy egy fiatal fiúnak a testében tud maradni. Fulfill his need to go everywhere and see everything.
és be tudja teljesíteni azt az igényét, hogy eljusson mindenhová és lásson mindent. And at the same time, he would learn the science of devotional service. És mindeközben megtanulja az odaadó szolgálat tudományát. Direct from personalities all over the universe who were the most qualified persons. Közvetlenül azoktól a személyiségektől az univerzumban, akik a legképesítettebb személyek. So while he was in the abode of liberation, miközben a felszabadulás hajlékán volt, he met Lord Shiva. Találkozott az Úr Shivával. And while he and Lord Shiva were speaking, és miközben ő és az Úr Shiva beszélgettek, there was a sound from above. Egy hangot hallottak. And the sound was a kirtan. És ez a kirtan hangja volt. And the kirtan party was a party from Vaikuntha. És ez a kirtan csapat a Vaikuntáról jött. The residents of the spiritual world, they come to this material universe regularly. A lelki világ lakói rendszeresen eljönnek ebbe az univerzumba. And they help the devotees. És segítik a baktákat. We can't always see them. Nem mindig látjuk őket. But they're there. De itt vannak. And all devotees, especially pure devotees, they have experiences throughout their lives. Minden baktának, főleg a tiszta baktáknak van tapasztalatuk az életük folyamán. Of being directed or having special experiences or special moments where they receive protection in special ways. Útmutatást kapnak, vagy valami közvetlen tapasztalatuk van, vagy segítséget, vagy védelmet kapnak valamilyen különleges módon. And the Vaikuntha Dutas explain to Gopal Kumar that this is because of their blessing, their help. A Vaikuntha Duták magyarázzák Gopal Kumarnak, hogy ez az ő áldásuk és segítségük miatt van. And after instructing Gopal Kumar in the process of Nam Sankirtan, the ecstatic chanting of the holy names of Krishna. És miután Gopal Kumar a Nama Sankirtanról, az Úr Krishna szellemeinek az extatikus énekléséről tanult, he advised Gopal Kumar to go back to Braj, back to the place where he started. Azt a tanácsot kapta Gopal Kumar, hogy menjen vissza Brajjába, ugyanarra a helyre, ahonnan indult. And chant Hare Krishna. És énekelje Hare Krishnát. Hey, we're in the right movement. Jó mozgalomban vagyok. And he did that. Ezt tette. He did that. And very soon, by the mercy of those Vaikuntha Dutas, és nagyon hamar a Vaikuntha Duták kegyéből his chanting was pure. Az éneklése tisztává vált. And he fell into an ecstatic trance. És extatikus transzba merült. And in that ecstatic trance he fainted. És az extatikus transzban elájult. And he didn't lose his consciousness. Nem vesztette el az eszméletét. But momentarily he was in trance. De ideiglenesen transzban volt. And when he opened his eyes, és amikor kinyitotta a szemét, he found himself on an airplane. Egy repülőn találta magát. A very special airplane. Egy nagyon különleges repülő. No engines. Nem volt motorja. No sound. Nem volt hangja. You don't have to have, headphones, noise cancelling headphones. Nem kellett ilyen hangszűrő fej, ilyen fülvédő. It was a flower airplane. Ez egy virágrepülő volt. And it traveled by the influence of the mind. És ez a gondolatok hatására mozdult. Of the Vaikuntha Dutas. A Vaikuntha Duták gondolatai repítették. And the Vaikuntha Dutas that were on the airplane to take Gopal Kumar to Vaikuntha were the same Vaikuntha Dutas that he met in the abode of liberation. És ezek a Vaikuntha Duták, akik a repülőt vezették, ugyanazok a Vaikuntha Duták voltak, akikkel találkozott a felszabadulás lakhelyén. So Gopal Kumar had met many elevated souls. Gopal Kumar sok emelkedett lélekkel találkozott. And he had heard instructions on different levels of devotional life and devotional service. És az odaadó szolgálat különböző szintjével kapcsolatos tanításokról hallott. He had darshan of many deities.
sok murtit látott, seen expansions of Krishna, istenséget, látta Krishnának a kiterjedéseit, and the expansions of Krishna's energies, és Krishna energiáinak a kiterjedéseit, but he had never seen Vishnu or Krishna face to face. de soha nem látta szemtől szembe Krishnát vagy Vishnut. The spiritual world, like the material world, has different divisions or different planetary systems. A lelki világban az anyagi világhoz hasonlóan különböző részek vannak, vagy különböző felosztásai vannak. The material world, in fact, is a reflection of that spiritual world. Az anyagi világ valójában a lelki világnak a visszatükröződése. And the Vaikuntha Dutas, the Vaikuntha planets in the lower parts of the spiritual world, A Vaikuntha Duták és a Vaikuntha bolygók a lelki világ alacsonyabb régióiban vannak, they have a certain mood. és nekik van egy sajátos hangulatuk. And as you go higher and higher in the spiritual world, the mood changes also. És hogy magasabbra és magasabbra mész a lelki világban, a hangulat is változik. Gopakumar, he belonged to Goloka Vrindavan, Gopakumar Goloka Vrindavanba tartozott, which is the topmost planet in the spiritual sky. ami a legmagasabb lelki bolygó a lelki világban. And in that abode, in that environment, spontaneous love for Krishna is the mood. És abban a környezetben a Krishna iránti spontán odaadás a hangulat. When we say spontaneous love, we mean love that is free from awe and reverence. Spontán szeretet alatt olyan szeretetet értünk, ami mentes minden tisztelettől és ámulattól. The spontaneous love in Goloka Vrindavan is so enriched and so deep and so sweet that it covers the devotees there. It covers their remembrance that Krishna is God. A Goloka Vrindavani szeretet olyan gazdag és mély és édes, hogy befedi az ott élőknek az arra való emlékezetét, hogy Krishna valójában Isten. And they have spontaneous relationships with Krishna. És spontán kapcsolataik vannak Krishnával. As a friend, Mint baráttal, as a servant, mint szolgával, as a parent, mint szülő, or a parental figure, vagy mint egy szülői szerep, or as a lover. vagy mint egy szerető. Gopakumar was a resident, was actually a liberated soul, a resident of Goloka Vrindavan, but he hadn't attained it yet. Gopakumar valójában egy felszabadult lélek volt Vrindavan lakója, de még nem ért oda. And by the blessings of his spiritual master, he had come to, or he was about to enter the Vaikuntha planets for the first time. A lelki tanítómesterének az áldásaival először Vaikuntha bolygójára. So I selected this section of Brihad Bhágavatámritából. It's a very large book, actually. Ez egy nagyon nagy könyv. 2,500 verses. 2500. 3 volumes like this. 3 ilyen kötet, 2500 oldal. And I selected this section to read to you today because in this section we hear a very unique conversation. És azért ezt a részt választottam ki már, amit választottam, mert itt egy nagyon sajátos párbeszédet hallhatunk. Perhaps the only one of its kind in the Vedic literatures. Olyat, ami nagyon egyedi az egész védikus irodalomban. And it's dialogues like this that prompted Srila Prabhupada to tell us that we had to read this book. We wanted to understand devotional relationships properly. És az ilyen benne lévő párbeszédek készítették Srila Prabhupádot arra, hogy azt mondja nekünk, hogy olvassuk ezt a könyvet, hogyha meg akarjuk érteni az odaadó szolgálatot. We hear a lot about how we must love Krishna. Sokat hallunk arról, hogy szeretnünk kellene Krisnát. And how we can become qualified to love Krishna. És hogy hogyan válhatunk képesítetté arra, hogy szeressük How Krisnát. we can purify our mind and senses so that we can love Krishna. Hogyan tudjuk megtisztítani az elménket és az érzékeinket ahhoz, hogy szeressük Krisnát. But we very seldom hear about
how Krishna loves us. Nagyon ritkán hallunk arról, hogy Krisna hogyan szeret bennünket. But this shouldn't be a surprise to us. De ennek nem kellene meglepetésnek lenni a számunkra. Because all of us know Mert mindannyian tudjuk, that love is a two-way street. hogy a szeretet kétirányú. You can't have a loving relationship one-sided. Nem lehet egyoldalú szeretetteli kapcsolatról And beszélni. if you do have a loving relationship that you perceive to be one-sided, it's not really a loving relationship. És hogyha olyan szeretetteli kapcsolatról beszélsz, ami egyoldalú, az igazából nem egy szeretetteli kapcsolat. So as in the Vaikuntha planets, the mood is different than Goloka Vrindavan. A Vaikuntha bolygókon más a hangulat, mint Goloka Vrindavanban. In the Vaikuntha planets, the mood is one of awe and reverence in which the perception that Vishnu is the Supreme Personality of God, that He's God, is very prominent. A Vaikuntha bolygókon a tiszteletnek a hangulata uralkodik, és nagyon szembetűnő az az elképzelés, hogy Krisna Isten. So, as the Vaikuntha Dutas were taking Gopakumar to Vaikuntha in this airplane, ahogy a Vaikuntha Duták ezen a repülőn vitték Gopakumárt Vaikunthára, they were instructing him. közben tanították őt. First of all, they offered him a body like theirs. Először is egy saját testükhöz hasonló testet ajánlottak fel neki. The residents of Vaikuntha have unlimited opulences. Vaikuntha lakói végtelenül gazdagok. And Gopakumar was a little shy. He said, no, I don't want opulences. Gopakumar egy kicsit szégyenlős, mondta, hogy én nem vágyom gazdagságra. I'm happy the way I am. Én elégedett vagyok úgy, ahogy vagyok. Cowherd boy. Tehénpásztorként. And then the Vaikuntha Dutas began to instruct him about how to behave himself in Vaikuntha. Amikor a Vaikuntha Duták elkezdték tanítani őt arról, hogy hogyan kell viselkedni majd a Vaikuntán. What he should say. Mit mondjon. What he should not say. Mit nem mondjon. How he should be. Hogyan legyen. Where he should stand. Hol álljon. How he should stand. Hogy álljon. How he should move. All these things are prevalent in Vaikuntha. Ezek a dolgok mind olyan hangsúlyosak Vaikuntán. It's like when you go into the I don't know what they call the top court in Hungary, the high court or the Supreme Court. Mint hogyha valaki elmegy a legfelsőbb bíróságra. You know, when you go there or you go to the top, I don't know, legislative, where the lawmakers are, the leaders. Vagy valami nagyon magas rendű helyre, ahol a törvényhozók vannak. There's all kinds of protocols. Akkor mindenféle protokollnak kell eleget tenni. So Vaikuntha is like that, only even more so. A Vaikuntha is ilyen, csak még inkább ilyen. Very elevated protocols. Nagyon magas szintű protokoll van. When you come in front of the judge, the high court judge, you can't just say, hey, Charlie. Amikor a legfelsőbb bíró elé állsz, akkor nem mondhatod azt, hogy hé, Karcsi, hogy vagy? Yeah, I say, Your Honor. Hanem azt mondod, hogy yes. Yeah, like that. This is where you present your evidence. Tehát megvan a módja, hogy az ember hogy beszél. So this is Vaikuntha mood. Ez a Vaikuntha hangulat. So Gopakumar is like preparing himself because he's still not a completely educated young boy. He's very elevated. He's actually eligible by his devotional qualities, but he hasn't learned everything yet about Goloka Vrindavan. He hasn't learned everything yet about Vaikuntha. Tehát Gopakumar lelki szempontból nagyon emelkedett helyzetben van, de még egy kisfiú nem tanult meg, sok minden nem tanulta meg azt, hogy hogyan kell csinálni a különböző dolgokat Vaikuntán vagy Goloka Vrindavan. And he's kind of overwhelmed with these effulgent, four-armed, resplendent with, all kinds of spiritual gems and ornaments, Vaikuntha personality. Nagyon lenyűgözik ezek a nagyon gazdag, különböző drágakövekkel, ékszerekkel teli, ragyogó Vaikuntha személyek. So he's listening, yes, okay, yeah, I'll do, yes, okay, yes, I'll do that, yes, I'll do that. És akkor így hallgatja őket, és mondja, jó, igen, akkor úgy fogok tenni, igen, úgy fogok tenni. So finally they come to the gates of Vaikuntha. És akkor odaérnek Vaikuntha kapujához. And the Vaikuntha Dutas get permission for entrance. És a Vaikuntha Duták engedélyt kérnek, hogy beléphessen. And finally,
Gopakumar comes into the presence of Lord Vishnu. És végül Gopakumar megérkezik az Úr Vishnu társaságában. For the first time. Életében először. And I'll read to you just a slight description. I won't read all the verses, but I'll read to you a slight description of what he saw. Nem olvasom el a teljes leírást, de egy részét annak, hogy mit látott, elolvasom. Within that palace, I saw before me at a distance, text 64. And we're going to start at 77. When we get to the, what we read everything, we're going to get to starts at 77. Within that palace, I saw before me at a distance the Supreme Personality of Godhead, Lord of Vaikuntha. Ebben a palotában megláttam magam előtt a távolban az Istenség személyiségét, Vaikuntha urát. He sat at leisure on the best of royal thrones, a golden throne, shimmering with the glow of many jewels. Kényelmesen ült a legkiválóbb királyi trónuson, egy aranytrónuson, amit sok drágakőnek a ragyogása tett fényessé. The cushion on which he sat was of swan white cotton, fine, attractive, spotlessly clean, and the soft, handsome bolster on which he leaned his left elbow and upper arm appeared like the full moon cleansed of its spots. A párna, amin ült, olyan volt, mint a hattyúfehér pamut, finom, vonzó, szeplőtlenül tiszta és puha, és az a kartánosz, amire a bal könyökével támaszkodott, és a felső karjával olyan volt, mint a teli hold, amely mentes a foltoktól. He was the presiding lord of blossoming youth. Ő volt a virágzó ifjúság uralkodó ura. The brilliant effulgence of his sweet, attractive limbs defeated the splendor of new rain clouds. Édes, vonzó testrészeinek sugárzó ragyogása legyőzte a friss esőfelhők ragyogását. That effulgence lent further grace to his garlands, cosmetics, and garments, already graced by jewelry made of gold bedecked with gems. Ettől a ragyogástól még csodálatosabbnak tűntek a virágfüzérei, a festék rajta és a ruhái, amelyek már eleve csodálatosak voltak a drágakövekkel kirakott arany ékszerektől. His four shining arms, long and well built, enhanced the beauty of his bangles and armlets. Two yellow silk garments dressed his body, and charming earrings set off his rounded cheeks. Négy sugárzó karja hosszú volt és jó építésű, és ezek növelték a karkötőinek a szépségét, és két sárga selyemruhát viselt a testén, és az elbűvölő fülbevalói elbűvölő fülbevalót díszítették a kerek orcáit. So there's an extensive description Nagyon hosszú ez a leírás, of Lord Vishnu and the personalities that were serving him. és azokról a személyiségekről, akik szolgálták őt. But you get the idea. It would take too long. I'll take more than the time we have. De túl hosszú lenne mindent elolvasni, hosszabb, amennyi időnk van. So now Gopakumar is speaking. Most Gopakumar beszél. 76, I think. 76. The fullness of the ecstasy. The fullness of the ecstasy this sight brought on made me forget what the attendants of the Lord had instructed me. Annak az extázisnak a teljessége, amit ez a látvány előidézett bennem, elfeledtette velem mindazt, amit az Úr szolgái tanítottak. So all of the things that the Vaikuntha Dudus had told him, how to act, how to stand, how to behave,
how to speak, I'm not what to say. It all went out of his mind. Tehát mindazok a dolgok, amit a Vajkunta lakók tanították útközben, hogy mit mondjon és mit nem mondjon, és hova álljon és hova ne álljon, és hogy viselkedjen és hogy ne viselkedjen, ezeket csak elfelejtette. I cried out again and again, "Oh Gopal, my life and soul!" And I ran forward to embrace the Lord. Újra és újra felkiáltottam, ó Gopál, életem és lelkem, és előre szaladtam, hogy megöleljem az Urat. So some of the discerning attendants who were standing at the Lord's side, you can't do that, and held it back. És akkor volt ott néhány figyelmes szolga, akik az Úr, vagy a gobok már mellett álltak, és gyorsan lefogták, hogy hé, ezt itt nem lehet. I was heartbroken. Összetört a szívem. I cried out in helpless distress again and again, overcome by my own excessive love, and fell unconscious in front of the Lord. Tehetetlen kétségbeesésben újra és újra felkiáltottam, ahogy a túláradó szeretet legyőzött, és az Úr előtt eszméletemet vesztettem. With some effort, those attendants lifted me up, and after some time, I regained my consciousness. Ezek a szolgák kisebb erőfeszítéssel felemeltek, majd újra visszanyertem az öntudatomat. I wiped away with my hands the flood of tears that blocked my sight, and with difficulty I finally opened my eyes. A kezeimmel letöröltem a látásomat akadályozó könnyek áradatát, és nehézséggel végül kinyitottam a szemem. Now we're going to hear something extraordinary. Most egy rendkívüli dolgot fogunk hallani. We're going to hear Lord Vishnu speaking to his devotee, which means God speaking to the soul. Azt fogjuk hallani, ahogy az Úr Vishnu a baktáját szólítja meg, vagyis ahogy Isten beszél a lélekhez. Then I heard the Lord, that best of merciful persons, tell me in a deep, gentle voice. Ezután hallottam az Urat, a legkegyesebb személy, hogy mély, lágy hangon így szól. Please, come back to your senses. Dear boy, come here quickly. Kérlek, térj magadhoz, kedves fiam, gyere ide gyorsan. So what he's saying is, basically, give up this reverence. És alapvetően azt mondja, hogy hagyd ezt a tiszteletet. Come here, let's talk. Gyere ide, beszéljünk. I then felt the highest limit of joy. Ekkor a boldogság legmagasabb szintjét tapasztaltam. I danced all around as if seized by madness and stumbled about. Úgy táncoltam, mintha őrült lennék, és botladoztam. But with great endeavor, the Lord's servants calmed me down, and at last I awakened from that trance. De aztán nagy erőfeszítéssel az Úr szolgái lenyugtattak, és végül magamhoz tértem ebből a transzból. The Supreme Lord said, A legfelsőbb Úr így szólt. Welcome, welcome, my dear boy. Köszöntelek, köszöntelek, kedves fiú. I am fortunate, most fortunate to meet you here. Szerencsés vagyok, nagyon szerencsés, hogy itt találkozhatok veled. For so long I have been eager to see you. Olyan régóta vártam, hogy láthassalak. My dear friend, you have passed many lifetimes without paying any attention to me at all. Kedves barátom, oly sok életet töltöttél el, anélkül, hogy bármennyi figyelmet is fordítottál volna rám. Try to understand. Now we're going to hear about how God feels about us, the soul, in this material world. Hogy most arról fogunk hallani, hogy Isten hogy érez velünk kapcsolatban, velünk, a lélekkel, akik itt vagyunk az anyagi világban. The Lord continued. Az Úr folytatta. For so long, hope had me dancing like a fool, thinking, perhaps in this lifetime, or this, or this, or this, he will finally turn his face towards me. Oly hosszú ideig a remény úgy táncoltatott, mint egy bolondot, azt gondolva, hogy talán ebben az életben, vagy ebben, vagy ebben, vagy ebben végül majd felé fog fordulni. But I could find no pretext on which to bring you to my abode, dear brother, and still follow the timeless laws that I myself have created. De nem tudtam találni semmilyen ürügyet, amelynek alapján elhozhattalak volna otthonomban, kedves testvér, úgy, hogy még mindig követném azokat az időtlen törvényeket, amiket én teremtettem. Now here Sanatana Goswami
explains a very important spiritual principle. Sanatana Goswami egy nagyon fontos lelki elvet magyaráz. One that, once we understand, can help us in our surrender to Krishna. Melynek megértése segítheti a Krisnának való meghódolásunkat. Because we all have this doubt. Mert mindannyiunknak van ez a kétsége. Sanatana Goswami says, since the Supreme Lord is all-powerful, Sanatana Goswami azt mondja, hogy mivel a legfelsőbb Úr végtelenül hatalmas, why didn't he simply find a way to bring Gopakumar to him sooner? miért nem, meg és mindenható, miért nem talált hamarabb egy módot, hogy Gopakumart elhozza magához? Right? If he's all good and he's all loving and he's all knowing, I'm suffering, why doesn't he just take me back? Hogyha végtelenül jó, végtelenül szeretetteli és mindenható, akkor miért nem csak fog és visz vissza? When we overcome this doubt, Amikor ezen a kétségen túljutunk, we can actually love Krishna. akkor tudjuk igazán szeretni Krisnát. The Lord establishes the laws of the universe, which are enunciated in the Vedas and other scriptures, and he chooses to adhere to his own restrictions. Az Úr megalkotja az univerzum törvényeit, amelyeket a védák és más szentírások nyilvánítanak ki, és úgy dönt, hogy ő maga is követi ezeket a korlátozásokat. As long as living entities want to control and enjoy their own world, he does not interfere. Ameddig az élőlények irányítani és élvezni akarják a saját világukat, addig nem avatkozik közbe. We know this. We have this experience. If either we've been parents or sons or daughters of parents. Tudjuk, van mindannyiunknak ez a tapasztalata, mert vagy szülők vagyunk, vagy másoknak vagyunk a szülei. And we know at a certain age, if we really want something bad enough, and we're willing to scream loud enough and cry long enough, then we usually get it. Tehát vagy szülők vagyunk, vagy valakinek a gyerekei vagyunk, és tudjuk, hogy ugye a gyerekek, hogyha nagyon hangosan és elég hosszan kiabálnak valamiért, ezt idővel megkapják. But it's because it's the nature of parental love. Mert a szülői szeretetnek ez a természete. Only when they show, now we're talking about this is Sanatana Goswami again, talking about the soul, conditioned souls in this material world. That means all of us. Tehát itt megint Sanatana Goswami beszél, és a feltételekhez kötött lelkekről szól, vagyis rólunk. Only when they show, by calling out his name, that they want to return to him, does he again reveal himself. Csak is amikor megmutatják az ő szent neveinek a kiáltásával, hogy vissza akarnak térni hozzá, tárja fel ő saját magát. Text 85. Now Lord Vishnu is continuing. 85-ös vers, az Úr Vishnu folytatja. You showed me no mercy. And as I considered this, I grew impatient, full of anxiety to receive your favor. Nem nyilvánítottad a kegyed irántam, és ahogy erre gondoltam, nagyon türelmetlenné váltam, és teli voltam mohó vágya, hogy megkapjam a kegyed. So I transgressed my eternal code of conduct and arranged for you to take your current birth. És ezért megszegtem a viselkedésre vonatkozó örök törvényemet, és megszerveztem ezt a jelenlegi születésemet. Dear boy, in that divine district of Govardhan, my most beloved abode, I myself became your guru, known by the name Jayanta. Kedves fiú, Govardhan isteni körzetében, ami az én szeretett lakhelyem, én magam lettem a te gurud, Jayanta néven. Today, you have at last fulfilled the desire I have harbored for so long. Ma végre beteljesítetted a vágyam, amely olyan régóta a szívemben van. Please nourish your happiness and mine by staying here forever. Kérlek, tápláld a saját boldogságot és az enyémet azáltal, hogy örökre itt maradsz. So, Gopakumar became so intoxicated by hearing the Lord's love for him, about the Lord's love for him. Gopakumar teljesen megrészegült attól, hogy az Úr iránta való szeretetéről hallott. That he was unable to do anything. Olyannyira, hogy semmit sem tudott tenni. Say anything. Nem tudott semmit Offer mondani. any prayers. Nem tudott imákat ajánlani. Or even understand what was going on. Nem is tudta megérteni, hogy igazából mi történik. And he looked up, and what did he see? Felnézett, és mit látott? He saw Krishna.
Krisnát látta. And the personalities that were surrounding Lord Vishnu were cowherd boys and cowherd girls. És azokat a személyeket, akik Visnut körülvették, tehénpásztor fiúként és tehénpásztor lányokként látta. In other words, his love for Krishna, for Madan Gopal, Vagyis a Krishna vagy Madan Gopal iránti szeretete was so spontaneous annyira spontán volt, and so attractive to Lord Vishnu, annyira vonzó volt az Úr Vishnu számára, who is Krishna. Vishnu is an expansion of Krishna. maga Krishna, ugye Vishnu Krishna They're kiterjedése. the same person. Ők ugyanaz a személy. But Vishnu doesn't show all the qualities of Krishna. De Vishnu nem nyilvánítja ki Krishna összes tulajdonságát. But they're there. De ott vannak. And so he could not maintain his form as Vaikuntanath. Így nem tudta fenntartani ezt a formáját, hogy ő Vaikuntanát. And he showed Gopakumar his form as Krishna. És megnyilvánította Gopakumar előtt a Krishna formáját. The cowherd boy. A tehénpásztor formáját. And engaged in loving exchange with him as a friend, equal. És barátként vele, egyenlőként viszonzott vele, szeretettel. But in these prayers and in this soliloquy of Lord Vishnu, we can understand that the Lord actually wants us to come back to his spiritual kingdom. De ezekből az imákban és az Úr Vishnu szavaiból megérthetjük, hogy az Úr igazából szeretné, hogy mi visszatérjünk az ő birodalmába. More than we want to go back to him. Jobban szeretné, mint amennyire mi szeretnénk visszamenni hozzá. So this is the process of devotional service. Ez az odaadó szolgálat folyamata. To hear. A hallás. To hear about the Lord. Hallani az Úrról. To hear about the material world. Hallani az anyagi világról. To hear about our original forms and our original relationships with the Lord. Hallani az eredeti formánkról és az Úrral való eredeti kapcsolatainkról. And by this hearing, sincerely, all of the karmic reactions within our minds and our hearts are cleansed. És az ilyen őszinte hallás hatására a szívünkből és az elménkből megtisztul minden karmikus visszahatás. And our original love for Krishna, which is now coming through the material senses and mind. És a Krishna iránti eredeti szeretetünk, ami most az anyagi érzékeken és elménken keresztül nyilvánul meg, Transforming into attachment for material things. és átalakul az anyagi dolgok iránti ragaszkodássá, Material forms, material relationships. anyagi formák, anyagi kapcsolatok iránti ragaszkodássá, To fulfill our desires, to be the enjoyers and the controllers and the owners of Krishna's energy. Hogy beteljesüljön az a vágyunk, hogy mi legyünk Krishna energiáinak az élvezői és irányítói és tulajdonosai. So that's how much Krishna loves us. Tehát Krishna ennyire szeret bennünket. That's how much Krishna wants to see us again. Krishna ennyire szeretne bennünket újra látni. And because he is the source of everything, És mivel ő mindennek a forrása, he has all of the resources, everything that to reciprocate with us. rendelkezik mindennel, ami ahhoz szükséges, hogy viszorozni tudjon velünk. To fulfill a loving relationship. Hogy kiteljesedjen egy szeretetteli kapcsolat. To satisfy us completely, more than completely. Hogy több mint teljes mértékben elégedettek legyünk. So this is the goal of chanting Hare Krishna. Ez a Hare Krishna éneklésének a célja. It's not just to get free or liberated or, Nem csak az, hogy kiszabaduljunk, elérjük a felszabadulást, more peaceful békésebbek legyünk, or whatever. és ilyenek. It's to reawaken our ecstatic love. Hanem, hogy újra élesszük az extatikus szeretetünket. To become attached, so attached to Krishna. Hogy annyira ragaszkodjunk Krishnához, That the intensity of that love, that pure love, will attract Krishna. hogy ennek a tiszta szeretetnek az intenzitása vonzza Krishnát. So he'll take us back to him. Hogy aztán végül visszavisz magához. And
unfortunately for us conditioned souls, in the beginning we think, oh yes, but if I give up everything to Krishna, then what's left over for me? De sajnos mi feltételekhez kötött lelkek eleinte úgy gondolkodunk, hogy hát mindent feladok Krishnáért, akkor mi marad nekem? Because in the material world, if I give you something, I no longer have it. Mert az anyagi világban ez úgy van, hogy ha neked adok valamit, akkor nekem az már nincs. But pure love for Krishna is different. De Krishna iránti tiszta szeretet az másképp működik. The more you give it, the more it grows. Minél többet adod, annál több lesz belőle. That is Lord Chaitanya's movement. Ez az Úr Chaitanya mozgalma. The more we give Krishna to others, the more we give this process of chanting Nam Sankirtan, Minél többet adjuk át másoknak Krishnát és az éneklés folyamatát, a Náma Sankirtan, which is the only process that is powerful enough to counteract the pernicious effects of this present age we're living in. ami az egyetlen olyan folyamat, ami képes semlegesíteni ennek a kornak a rettenetes hatásait, ennek a kornak, amiben élünk. In which the evidence of just how pernicious it is getting clearer and clearer by the decade. És amennyire degradált ez a kor, azt évtizedről évtizedre egyre világosabban látjuk. Hare Krishna. Sri Prabhupada ki jai. Chaitanya Mahaprabhu ki jai. Nityananda ki jai. Samaveda Bhaktivinoda ki jai. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. So I've spoken a little bit late, but maybe we have a few minutes. Kicsit hosszan beszéltünk, de van esetleg még pár Do you perc. have any questions or comments? Van valakinek kérdése vagy hozzáfűzése? Corrections? Kijavítása? Chastisements? Yes. Szidalom. Csak egy kérdésem, kedves Maharaj, hogy mi alapján dől el, hogy ki eredetileg melyik szférájába kerül a lelki világba? Maharaj, how is it decided which sphere in the spiritual world do we end up in? Good question. Jó kérdés. You decide that. Ezt te döntöd el. Just like you decide where this body goes. Mint hogy te döntötted el, hogy milyen legyen ez a tested, ami most van. Yam yam vapi smaran bhavam chanti kalevaram tam tam evai kontiya sada tat bhava bhavata. Whatever your nature, your quality of your mind, the quality of your desires, the quality of your consciousness. Ami a természeted, ami az elméd minősége, a gondolataid minősége, a tudatod minősége. At the time of death. A halál pillanatában. That desire carries you to your next body. Az a vágy szállít téged a következő testedbe. So the process of Krishna consciousness is to hear. A Krishna tudat folyamata az, hogy hallunk. And to hear. És hallunk. And to hear. És hallunk. And to hear. És hallunk. And to hear again. És aztán megint hallunk. At least the basic books that Srila Prabhupada gave us. Legalább azokat az alapvető könyveket, amiket Srila Prabhupada adott a számunkra. And in doing that, you'll hear all about all these things that we were talking about, all these different places, all these different incarnations and expansions of Krishna. És Prabhupada könyveit olvasva hallunk ezekről a különböző helyekről, a Krishnának a különböző formáiról, inkarnációiról, all these different environments. A különböző környezetekről. And as you hear, és ahogy hallunk, chant the mantra. És énekeljük a mantrát. As you surrender. És meghódolunk. Your desire, your spiritual desires become uncovered. A lelki vágyaid megnyilvánulnak. It's just like waking up. Olyan ez, mint az ébredés. Just like your alarm clock when you show up at night. Mint amikor felébreszt a vekkerórad éjjel. And you're completely forgetful of who you are. És teljesen elfelejtetted, hogy ki vagy. And when you hear the alarm clock, then you gradually come back. Oh yeah, this is who I am. This is what I have to do. And you get up and you do your daily. De amikor hallod a vekkered, akkor magadhoz térsz, és akkor fokozatosan rájössz, hogy ki is vagy, és akkor teszed a mindennapi dolgaid. While you're sleeping at night, you may be flying through the sky, or you may be miközben alszol éjjel, lehet, hogy repülsz az égen. Being eaten by a tiger. Lehet, hogy megesz egy tigris. Becoming a king. Királlyá válsz. Whatever. Bármi. So
So the material world is like that. Az anyagi világ az ilyen. Taking all these different forms, we're having all these different relationships, we have all these different identities. Különböző formákat öltünk, különböző kapcsolatokba lépünk, különböző módon azonosítjuk magunkat. But each of us has an identity. De mindannyiunknak van egy saját önazonossága. The seed, beej. Ott van ez a mag, ez a beej. Just like the seed of a tree. Mint hogy a fának is van magja. Put water on a lemon tree, you get a lemon. On a lemon seed, you get a lemon tree. Hogyha egy citrom magját öntözöd, abból citromfa lesz. You don't get a pomegranate tree. Nem lesz belőle gránátalmafa. Or a mango tree. Vagy mangófa. Like that, all of us have relationship with Krishna, everyone. Mindannyian kapcsolatban állunk Krisnával, mindannyian. All living beings. Minden élőlény. And by the process of hearing and chanting and surrendering, és a hallás, az éneklés és a meghódolás folyamat által, to the process of pure devotional service, a tiszta odadó szolgálat folyamat által, then gradually we wake up. fokozatosan felébredünk. And as we do, when we read, and this can't be imitated, we shouldn't imitate, but as we do, when we come to that stage, when we read, certain personalities, certain pastimes, certain places in the spiritual scriptures become more attractive to us than others. És ezt persze nem lehet imitálni, de ahogy olvasunk idővel, bizonyos helyek, bizonyos személyek, bizonyos kettelések vonzóbbak a számunkra. And gradually, a special, natural appreciation for a particular pastime awakens in our heart, and that's an indication of our original position. És fokozatosan egy sajátos vonzódás alakul ki bennünk egy konkrét kettelés iránt, ami az eredeti lelki helyzetünket tükrözi. And then gradually we'll get instruction. És aztán fokozatosan kapunk útmutatást. And we'll get more indications. És aztán több utalás lesz. Until finally our siddha or our original spiritual identity will awaken within our hearts. Míg végül a siddha, vagyis az eredeti örök lelki azonosságunk megnyilvánul a szívünkben. At that time our karma is finished. Ezen a ponton véget ér a karmánk. And even if our material body is still here, és még hogyha itt is van az anyagi testünk, and even if the Lord wants to use this material body for a particular purpose, és még hogyha az Úr akarja is használni ezt az anyagi testet valamilyen célra, inside ourselves we are in our original place. Saját magunkban az eredeti helyünkön vagyunk. Köszönöm a választ, és ha lehet még egy kérdés ezzel kapcsolatban. Thank you for the answer, and if there may be one more question in this regard. One more point. You know, Krishna is unlimited. Még egy dolog, hogy Krishna korlátlan. He's outside the covered walls of the universe, and he has expanded himself and his energies to create this world. Ő az univerzum burkain kívül létezik, és kiterjesztette magát az univerzumon belülre saját magára és az energiáin keresztül. In the Brahma Samhita, it's described that in the process of creating the world, he expands himself in full, not part, in full, into each one of the atoms of the universe. A Brahma Samhita elmagyarázza, hogy az univerzum teremtése során az Úr kiterjeszti magát, hogy nem csak részlegesen, de teljes mértékben megnyilvánuljon minden egyes atomban. So he's the source of the universe. Tehát ő az univerzum forrása. And at the same time he is the universe. Ugyanakkor ő maga az univerzum. And at the same time he's inside the universe. És ugyanakkor az univerzumon belül is létezik. So if you were to go into one atom, ha bele akarnál lépni egy atomba, properly, a megfelelő módon, you'd find Krishna. Megtalálnád a Krisnát. In full. Teljes mértékben. With all the universes. Az összes univerzumban együtt. Now the physicists are just beginning, now after 200 years of speculating, a fizikusok 200 évnyi spekuláció miatt csak most kezdik el, they're beginning to think maybe there's parallel universes. Most kezdenek el gondolkodni azon, hogy lehet, hogy vannak párhuzamos univerzumok. Theoretical physics has gone to the point of speculation where they practically anything goes. Az elméleti fizika a spekulációnak olyan szintjére jutott, hogy minden lehetséges már. But they can't come to this point by speculating. De a spekuláció által nem tudják elérni ezt a They can't go inside the atom and find Krishna. Nem tudnak belépni az atomba és megtalálni Krisnát. They know that within the atom is a tremendous potential power. Tudják, hogy az atomon belül hatalmas hatalom van. They're trying to harness it,
atomic power. Próbálják azt használni, mint az atomenergiát. But they don't know that the source of all power is inside the atom. De nem tudják, hogy minden erőnek a forrása benne van az atomban. And the explosion that comes when they do their atomic, bombs, it's just a little spark of his effulgence. It's not him. A robbanás, amit látnak, amikor atomot robbantanak, akkor nem tudják, hogy igazából ez csak egy parányi szikrája az ő hatalmának, az úr hatalmának. So the point I'm making is that Krishna can do anything. Arra akarok rávilágítani, hogy Krisna bármilyen képes. He can appear anywhere. Bárhol meg tud jelenni. He is everywhere. Mindenhol jelen van. In the Bible it describes, and in all the revealed scriptures of the world. Leírja a Biblia, leírja az összes kinyilatkoztatott szentírás. Any actual revealed scripture describes. Valós kinyilatkoztatott szentírás leírja. The Supreme Lord is omniscient, hogy a legfelsőbb Úr mindentudó, omnipotent, mindenható, and omnipresent. És mindenhol jelen van. But they don't know what it means. De nem tudják, hogy ez mit jelent. They can't conceive of it with their own intelligence. A saját intelligenciájukkal képtelenek But felfogni. this is what it means. De ezt jelenti. And it's described explicitly in these literatures. És ezek a szentírások ezt részletesen leírják. So to read these literatures, learn them. Ha olvassuk ezeket a szentírásokat, tanulmányozzuk őket, apply the basic principles that are described in the Gita into your own character and into your own life. Alkalmazzuk azokat az alapelveket, amiket leír a Bhagavad Gita a saját életünkben, And serve és szolgálunk with love. szeretettel, Then you get everything. akkor mindent megkapunk. You get Krishna. Megkapod Krisnát. And because Krishna is all those things, És mivel Krishna mindezek a dolgok együttvéve, when you have a relationship directly with him, you're completely satisfied, more than satisfied. amikor van kapcsolatunk vele közvetlenül, akkor több mint elégedettek vagyunk. Therefore we should do it. Ezért kell csinálnunk. Lehet még egy kérdés. Ezen kívül, amit Maharaja elmondott, még az is érdekel, hogy az, hogy visszajutunk, akkor hova kerülünk, hanem eredetileg, amikor létrejövünk, akkor Krisna megteremtő minket, melyik dolgokból kerülünk, az mi történik. He's not only interested to understand where we will end up after finishing our business here, but when we were originally created, what determines where Krishna places us originally? Your desire. A vágyat határozza. You've always been. Mindig léteztél. You were not created. Nem vagy teremtve. The bodies are created. A testek vannak The soul is teremtve. not created. A lélek az nincs teremtve. The soul is eternal. A lélek örök. Spiritual world is eternal. A lelki világ örök. The material energy is eternal. A lelki energia örök. But it is expanding and contracting, expanding and contracting. Kiterjed és összemegy. Kitágul és összemegy. And you can't trace it back. Nem lehet így visszanyomozni a kezdetét. And as long as you try to trace it back with your intelligence, you have to stay here. És ameddig az intelligenciáddal próbálsz visszamenni a kezdetekhez, addig itt kell maradnod. That's what surrender means. Ezt jelenti a meghódolás. The soul is inconceivable, A lélek felfoghatatlan, immutable, nem lehet apró részekre várni, eternal, örök. Vijayate, miyate, bhakadache, naya, bhutva, bhavita, nana buya, ajodit yakshasito yampurata, nahanyate, hanyamane, sharire. It never born, Nem születik meg, never dies. nem pusztul el. And when you find that out, when you actually realize it, És you amikor become ezt free. megvalósítod, akkor szabaddá válsz. Because fear is caused by death A félelem oka a halál. and not knowing what's going to happen. És az, hogy nem tudod, hogy mi fog történni. But when you realize that you're the soul, De amikor megvalósítod, hogy te egy lélek and you vagy, realize that you're not going to die, amikor megvalósítod, hogy nem fogsz then meghalni, you become actually
fearless, free from fear. Akkor félelem nélkülivé válsz. Then you can be happy. És akkor boldog tudsz lenni. Even while you're in this world. Még ebben a világban is. Even when you look around and see all the chaos. Még akkor is, hogyha ezt a káoszt látod magad körül. You're undisturbed. Because you know. Undisturbed. You're undisturbed. Zavartalan vagy. Mert tudod, hogy így van. Therefore, in the beginning of the Gita, Krishna says again and again and again, don't lament. Ezért Krisna kitálja újra és újra és újra ezt ismétli. Ne bánkodj, ne bánkodj, ne bánkodj, ne bánkodj. Material anxiety is useless. Az anyagi aggodalom haszontalan. It has no purpose. Nincs célja. Értelme. It interferes with whatever we want to do. Akadályozza azt, amit csinálni akarunk. It complicates every relationship. Komplikálja a kapcsolatainkat. Debilitates us from doing what we want to do. Akadályozza, hogy azt tegyük, amit szeretnénk. Therefore, Krishna says finally, Sarva Dharma Parityajya. Ezért Krisna azt mondja, hogy Sharanam Bhaja. Aham Tvam Sarvapapebhyo Mokshai Shami Ma Shuchaha. Don't worry. ne aggódj, I'll take care of it. majd én gondoskodok mindenről. That's what surrender means. Ezt jelenti a megoldás. Just like a child Mint egy gyerek. instinctively surrenders to his parents. Ösztönösen megoldal a szüleinek. He doesn't have to try. Nem kell próbálkozni a When the baby gyereknek. comes out, he's completely helpless. Mikor egy csecsemő megszületik, akkor teljesen tehetetlen. When the arms of the mother are there and the breast is there, he's right there. Mikor Instinctively, intuitively, knows what to do. ott van az anyának a karjában, és ott van az anyának a melle, akkor azonnal tudja, hogy mit kell tennie. But then as we grow up, then we get all these abilities and all these energies and all these things we get to do. Aztán, hogy felnövünk, akkor van annyiféle képességünk, és energiánk, és elképzelésünk, hogy mit kellene csinálni. And we forget what it means to be pure. És elfelejtjük, hogy mit jelent tisztának lenni. Okay. Okay. Thank you. Thank all of you for your lovely ears. Köszönöm mindenkinek, hogy hallgattatok. I just went over my quota sitting in the chair. Hare Krishna. Mentem azon a kvótán, ameddig ezen az ülőhelyen ülök. Srí Brihad Bhágavatámritából, Prabhupada